Sziasztok, én Erős Papa vagyok, és ebben a videóban egy nyereményjátékkal szeretnék nektek kedveskedni, mivel hogy ez a csatorna most jött létre. A nyereményjátékkal kapcsolatos dolgok, első úgy lehet megnyerni ezt a nyereményjátékot, hogy először is lájkolod ezt a videót, feliratkozol, és a kommentbe leírod a mesteremcés neved, és akkor majd február 1-én ki fogom sorsolni a 2000 bányászérmét. Még egy gondolatot szeretnék arra mondani, hogy ezen a csatornán lesznek Skype PvP sorozatok, Hunger Games és csatorna bejelentő is lesz, majd úgy érve, igen. Tehát én Erős Papa lettem volna, találkozunk a következő videóban. Sziasztok!